azt mondanám, egy idős orvosról van szó, aki egész életében vidéken élt, a barátai körében, akik igazán kedvelik őt. Kitűnő, Watson, figyelemre méltó. Akkor igazam van? A legkevésbé sem. London, Baker Street 221B. Egy legendás lakás, ahol Sherlock Holmes minden idők legismertebb detektívje és segítője, Dr. Watson élt. Itt kezdődik a Sátán kutyája című krimi története. A nyomozó az 1800-as évek végén bukkant fel Sir Arthur Conan Doyle történeteiben, népszerűsége azóta is töretlen. Sherlock Holmes minden kort és korosztályt lenyűgöző módszere az, mindenre van magyarázat, szerinte nincs az a rejtély, amit nem lehet leátlátni. A történetnek több filmes feldolgozása is van, de színpadon Magyarországon még nem játszották. A rendező szerint nem véletlen, hogy a krimi nagyon sikeres műfaj. A krimit mindig nagyon szerette, mind egyébként az olvasóközönség, mind aztán később a televízió vagy a mozi közönsége. Valahogy vonzódunk ezekhez a rémtörténetekhez, és Sherlock Holmes a krimi balettje, én így tudnám ezt megfogalmazni. Mindennek az alapja, hogyha megnézi az ember a későbbi legnagyobbakat akár, gondolva Poirotra vagy Agatha Christie más hőseire, nem csak Miss Marple-ra gondolok, hanem azokra a nyomozókra, akiket ő megírt, vagy hogyha megnézzük azokat a televíziós sorozatokat, ahol valami flúgos nyomozók jelennek meg, vagy Dr. House, vagy, és sorolhatnám, mindegyik ebből a tőből táplálkozik. A detektív Sherlock Holmes szerepét Horváth Sebestyén Sándor játsza, segítője Dr. Watson figuráját pedig Éhés Ákos alakítja. Rengeteg féle fajta feldolgozás készült eddig a Sherlock Holmes és Watson történetekből. Mi úgy próbáltuk, legalábbis én úgy próbáltam ezt a Watsont életre kelteni, hogy nem is feltétlenül arra törekedtem, hogy ne hasonlítson egyikre sem, de hogy legyek én, tehát hozzám hasonlítson a Watson, ne én, bármilyen más eddig eljátszott, megformált Watsonhoz. A két főszerepen kívül mintegy 50 szerep van az előadásban, ám ezeket csak három színész, Puskás Tivadar és Rák Zoltán, illetve kettő szereposztásban Kuti Patricia és Ulman Mónika alakítják.